Hello Tiali, Rio Dimen vagyok, és egy karakterépítési tutoriált szeretnék most mutatni nektek. Ezt a bemutatót azért készítettük, mert sokatoknak problémái akadtak a karakterépítési trükkökkel, fortélyokkal, és ezúton szeretnénk egy kis segítséget adni ahhoz, hogy egy hatékony, élvezetes karaktert építsetek. Ezáltal gyorsabb lesz a csépézés is, és könnyebben tudtok párbajozni, harcolni szörnyekkel. Jó, vágjunk is bele. Egy pár slide lesz, egy PowerPoint prezentáció. Egy pár slide-on keresztül fogom elmagyarázni nektek a karakterépítés titkait. Jó, az első dolog, amit szeretnék tisztázni, azok a fogalmak. Ezek angol fogalmak lesznek, melyeket azért használunk inkább angolul, mert így könnyebben megértjük egymást, mondjuk más nyelveken, illetve rövidebbek, egyértelműbbek ezek a kritériumok. Jó, az első, az a stat, ami Tialin, ez az érték, azaz azok az alaptulajdonságok, amik meghatározzák a karakterépítést, ezek az alapkövei egy karakternek. Ez nálunk az erő, egészség, ügyesség és lélek. Sok játékban hasonlóképpen van ez. Jó, a második az a maxolás. Ez egy folyamat, ami egy értéknek, egy statnak a maximalizálását jelenti egy generáción vagy a játék folyamán keresztül. Jó, a harmadik a build, ezt sokszor fogjátok hallani a tutorial folyamán. A build egy karakterkonstrukció, melyben egy vagy két statot, értéket maxolunk. Ez azt jelenti, hogy egyetlen konstrukcióban ugye nincs elég értékpontunk, elég pontunk ahhoz, hogy mind a négy statunkat kimaxoljuk, ezért muszáj egyre vagy maximum kettőre korlátozódni, és ezeket húzni felfele. Ez így lesz nekünk egy konstrukciónk, ezt nevezzük buildeknek. Jó, ezen kívül van két dolog, van két úgymond cél, én ezeket célnak hívom. A buildek, ezek a konstrukciók két csoportba sorolhatók. Az egyik az a PvE-s konstrukció, az a Player versus Environment, azaz olyan build, melynek célja szörnyek, gép által irányított ellenfelek, enyékák, ha úgy tetszik, legyőzése. Tehát gyakorlatilag az én karakteremmel a gép ellen harcolok, a szerver ellen. Jó. A másik az a PvP, ez úgymond az ellentétje az előzőnek, ez a Player versus Player, azaz a párbajozó buildek, amikor egy másik karakter ellen harcolok, ez Tialin a párbaj lényegében. Ezek voltak a fogalmak. Jó. Mi az első dolog, amivel kell kezdjem, mikor regisztrálok egy karaktert és egyes szinten vagyok, vagy genváltásnál. Tehát alap, egyes szintről kezdek. Az első az, hogy határozzam meg a célt, mi szeretnék lenni, egy PvE-s karakter, tehát egy gép ellen harcolós, gyorsan szintezős karakter, vagy inkább egy PvP-s, azaz párbajon akarom én leverni a karaktereket, tehát párbajozós karakter akarok lenni. Nem zárja ki egyik a másikat, viszont startból el kell döntsem, hogy mi szeretnék lenni, és akkor a továbbiakban könnyebben fog menni a választás is, illetve a fejlődés is egyértelmű lesz, hogy mifelé kell menjek. Jó, miután meghatároztuk a célt, azután egy fontos dolog jön, az, hogy válasszak egy utat a célhoz. Tehát hogy akarom én elérni ezt a buildet, ezt a konstrukciót. Tehát mit tudom én, hogy én párbajozós karakter akarok lenni, hogy akarom, milyen metódussal akarom legyőzni az ellenfeleimet. Ebből 4 fajta létezik alapból. Hát először is az, hogy erőből akarom szétzúzni, tehát erőből akarok nyerni. Ez azt jelenti, hogy minél több sebzést, minél átütőbb erejű ütéseket vinni be. A második az, mikor én le akarom védeni az ütést. Tehát úgy akarok nyerni, hogy gyakorlatilag kifárasztom az ellenfelet, frusztrálásba kergetem, nem hagyom, hogy megüssön, és majd váratlanul ütöm én meg,
és így nyerek folyamatosan, lassan felőrölve azt. A harmadik az a tipikusan úgymond tankarakter, ez is egy rövidítés vagy fogalom. A tankarakterek azok nagy életerejükkel nyernek, úgymond tovább bírják szívóságukkal, tovább bírják az ütéseket, mint az ellenfelük, és így gyakorlatilag utóbb végül az ellenfél veszít, mert annak fogy el, tehát az nullázódik le hamarabb. Jó, a negyedik az a varázslatok, hát ez a tipikus mágikus karakterek, hát itt nincs sok appendix, itt gyakorlatilag varázslatokkal ki kell végezni az ellenfelet. Jó, ez a 4 metódus van, amivel én elérhetek a célomhoz, tehát afelé, hogy egy jó PvE-s vagy egy jó PvP-s karakter legyek. Jó, a következőkben pár buildet fogok mutatni nektek, úgymond végigmegyek ezeken a 4 úton, és elmagyarázom, hogy milyen konstrukciók léteznek, hogy vagy a player versus environment, vagy a player versus player irányban jók legyetek. Az első, ahogy az előző szlájdon is volt, az az erő, tehát erőből akarom átütő erejű karaktert készíteni. Ebből van úgymond 2 fajta, 2 build, 2 konstrukció. Van az erőegészség karakter, ami majd elmagyarázom mindjárt a számokat, aminek a következő a taktikája. Tehát nagyobb, ahogy mondtam az előbb is, nagyobb sebzése van, mint ellenfelének, így azelőtt végez vele, mielőtt saját életpontja nullára csökkenne. Tehát az a célja neki, hogy hamarabb, nagy ütésekkel hamarabb végezzen vele, mint ahogy a saját életpontjai elfogynának, amelyek amúgy mérsékelt, de van életpontja. Az ideális osztás, és azért húztam alá ezt az ideális szócskát, mert ilyen elosztás nem létezik, ez egy ideális osztás. Ebben a formátumban azt jelentik a számok, az első az erő, a második az egészség, a harmadik az ügyesség, és az utolsó a lélek. Tehát ahogy itt látjátok, itt 4 pontot adnék az erőre, és 2 az egészségre. Na most ez azért ideális, mert muszáj osszak az ügyességre és a lélekre is, hogy fel tudjak venni tárgyakat, hogy azért nulla védekezéssel sem lehetek. Tehát mindenképpen ez, vagy főleg ez a konstrukció nem létezik, ezért ideális. De valamelyest efelé kell mozogni, tehát efelé kell menni az építésben. Jó, a taktika ez, és hát most mondok én előnyöket és hátrányokat, valószínűleg, hogy több is van, vagy kevesebb, tehát ezek nem fix dolgok. Az erő-egészség karakternek az az előnye, hogy kevés build tudja levédeni, mivel sok az ereje, és viszonylag jó életpont mennyisége van, tehát viszonylag sok életpontja van, ezért kevés karakter tudja levédeni és hatékonyan nullára vinni az életerejét, ezért például PvE-ben egy nagyon jó koncepció, mert a szörnyek általában támadó szörnyek, ezért ugye könnyen át lehet ütni őket, és mivel nincs annyi életerők, magyarán nem egy jó erőegészség karakterek, nem jó buildek, ezért nagyobb sebzéssel hamarabb meg lehet őket ölni, mint ahogy saját magunk meghalnánk. Jó. Hátrány az lenne, hogy alig maxos életkarakterek. Na most ez egy elég furcsa fogalom. Tehát, hogy sok életpontja van, kevés támadása, de most ilyen karakterek ellen viszont veszít. Mivel sok életpontja van, igazából nagyon szívós, én hiába verem a nagy sebzésemmel, mert ő bírja az ütést, és mivel nekem kevés az életpontom, ezért ő biztos, hogy átüt, mert nekem védekezésem nincs, hamarabb megöl, mint hogy én megölném őt. A kevesebb életpontom miatt. Illetve a maxus ügyességek ellen. De most erre a maxus ügyességes karikra, erre majd vissza fogok térni. Ez egy nagyon-nagyon érdekes konstrukció, nem nagyon használják, az én kedvencem mellesleg. Nagyon sok problémát lehet vele okozni, igazából semmire nem jó, szintezni nem lehet vele, viszont nagyon-nagyon őrületbe lehet kergetni az ellenfelünket. Jó.
A másik konstrukció az a full erő, tehát a maxolt erő karakter, ez is egy ideális karakter, ilyen karakterből van a szigeten, vagyis tentál a felé, tehát próbálkozik ilyennel valaki. Ideális ez is, ahogy mondtam. Ez egy 6-0-0-0-ás felállás, ilyen nincsen, viszont bizonyos tárgy kombinációkkal meg lehet oldani, hogy nagyon nulla felé, vagy nagyon egy felé közelítsen az a pont, amit én amit ügyességre, vagy egészségre, vagy például életre rakok. Ennek a taktikája nagyon hasonló az előzőhöz. Tehát nincs sok különbség a két build között, annyi az egész, hogy gyakorlatilag az erő karakter startütésből akarja kivégezni az ellenfeleket, vagy maximum 2-3 ütést tud kibírni, mielőtt kidőlne. Na most a taktikája pont ehhez mérten, tehát a lehető legkevesebb ütésből rohamozva minél hamarabb végezni az ellenféllel. Előnye az, hogy gyors csépézésre nagyon jó. Tehát itt vagy gyorsan veszít a karakter, vagy gyorsan nyer. Ez azt jelenti, hogy ha harcba kerülsz valami szörnyel, ellenféllel, akkor két lehetőség van. Vagy 2 ütésből nyersz, 3 ütésből nyersz, vagy kidőlsz. Tehát nagyon gyors a csépézés. Nagyon hamar dűlőre lehet vinni a dolgot. A hátránya pedig pont ez az, hogy kevés buildet képes megverni, tehát PvP-ben, tehát párbajban nagyon gyenge, mivel a legtöbb karakter azért szán életre elég sokat, hát úgymond sokat, de relatíve többet, mint mi, mivel mi egy full erő karakterek vagyunk, ezért ő bármit, a másik karakter bárhogy támad, biztos talál, és 2-3 ütésen belül halottak vagyunk gyakorlatilag, ki vagyunk ütve. Illetve ez az, itt amit a végére írtam, hogy illetve túl ideális. Tehát ilyen konstrukció igazából nagyon ritka, vagy nagyon profi kell legyél, hogy egy ilyen 5-1-0-0-ást, vagy egy 6-0-0-ást kivitelezzél. Tehát ez azért elég ideális, és nagyon nehéz kivitelezni. Jó, ezek voltak az erőkarakterek. Ügyességből, úgymond levédekezve, ezek a karakterek arra alapoznak, hogy minél több ütést levédjenek, minél kevesebbet engedjenek az ellenfélnek, hogy megüsse őket. Ebből is van kétfajta build, ezek már inkább reálisabb buildek, mint a full erő karakter az előbbiben. Az első az teljesen reális build, ez egy nagyon hatékony és nagyon használt, ez az ügyesség-egészség karakter. Ő 0 erőt oszt, vagy inkább 0-1 között, 2-t oszt egészségre, és 4-et oszt ügyességre, vagy egy még, hát úgymond ideálisabb, de brutálisabb elosztással 0-1-5-0, amikor már tényleg nagyon maxoljuk az ügyességünket. Mi a taktikája ennek a karakternek? Az, hogy igazából, hogy mondtam, levédje a legtöbb ütést, amit pedig nem, és ez a B-terve igazából, amit nem véd le, azt az életpontjaival fogja fel, mert ugye ő egészségre is úgymond gyúr, keveset, de rak. Tehát előnyben részesíti az egészséget, tegyük fel a lélekkel, vagy az erővel szemben. És nagyon taktikus karakter is, mert kell tudni használni párbajban, vagy ellenfél ellen, nem orba-szájba támadni, rohamozni vele. Ő egy tipikusan védő karakter, és a megfelelő pillanatot kivárva támadni gyakorlatilag. Tehát mikor az ellenfél nem vár, főleg PvP-ben. Tehát ez gyakorlatilag egy ilyen pszichológiai harc is az ügyesség karakternél, mikor meg kell találd azt a pillanatot, mikor az ellenfeled már kitámad, és akkor te vagy védekezésből, vagy sima támadásból beütni, és ő még a rohammal sem üt át. Tehát ez a szépség az ügyesség-egészség karakternek. Ahogy mondtam, az előnye az a jó PvP koncepció, tehát a legtöbb erő és egészség build nem veszi fel vele a versenyt, pont emiatt, mert egyszerűen nem lehet átütni, és ő pedig könnyedén, tehát egy erő karaktert könnyedén átút, még védekezésben is. A hátránya
pedig pont ez, hogy túl sokat gyúr ügyességre. És így a szörnyek ellen, tehát PvE-ben gyenge, mivel a szörnyeknek van egy alap védőértékük, és így nehéz átütni. Tehát gyakorlatilag nulla támadóval nagyon nehéz beütni náluk, és így nehéz vele szintezni, lassú vele szintezni, és így tapasztalatot is ugye nehezen szerzel, hogyha nem győzöl le szörnyeket, főleg kalandorként vagy vadászként, és így lassú vele a szintlépés, lassú a build úgymond, tehát lassú a koncepciónak az előre haladta. A következő build egy nagyon hasonló ehhez, ugyanúgy, mint az erő, egészség és az erő karakterek párhuzama, viszont ez egy reális build, tehát én például ezt nagyon favorizálom, ezt az ügyesség buildet. Sok mindenre nem jó, de viszont nagyon-nagyon-nagyon élmény vele játszani, főleg párbajban. Oké. Ez egy 0-1-5-0-ás felállás, tehát ahogy látjátok, ez a két felállás hasonló. Tehát a két build között nincs nagy különbség, viszont taktikában van, elgondolásban, koncepcióban van különbség. Vagy egy 0-0-6-0-ás ideális osztás. Na most ennek a taktikája nagyon egyszerű. Nem tud megütni semmit, ezért csak a szerencsém múlik igazából, hogy nyere vagy veszít. Tehát ő igazából semmit nem tud megütni szinte. Párbajban gyakorlatilag meg lehet akasztani ezzel a párbajt, és döntetlenre bármit ki lehet húzni, bármilyen karakter ellen szinte. Mondjuk kivételek a full erő karakterek, igazából ennek az full ügyesség karakternek az ellentétje, az a full erő karakter. Na most ezeken kívül senki semmilyen rohammal, támadással nem tud hozzáérni. Na, mivel nem tud hozzáérni, te se tudsz máshoz, mivel nulla, de gyakorlatilag is nulla a támadó, ezért nem tudsz átütni semmit. Ezzel megakasztod az ellenfelet, és akkor vársz. Ha szerencséd van, éppen rohamnál, hogyha ő rohamozik, és te mit tudom én támadsz, lehet beütsz. De nem gyakori. Ezért ez a build gyakorlatilag semmi másra nem jó, csak felbosszantani a párbaj ellenfelünket, úgyhogy ha ezzel meg akartok akasztani bármilyen jó párbajozót, akkor ezt ajánlom. Én ezt sokat használtam. Jó. Ahogy már mondtam, előnye jön megfékezni bármilyen karakterkoncepciót PvP-n. Hátránya, igen, csak szetcserével, igen. Ami még lehetséges, hogy szetcserével átalakítod egy ügyesség, egészség karakterré, vagy egy támadóbb karakterré, úgymond leveszed az ügyességes cuccait, vagy mit tudom én, a kezébe egy i helyett adsz egy kardot, teszem azt. És akkor már lesz egy kis támadója, veszíti ugyan az ügyességéből, de valamire használható mégis a karakter. Oké, ez a hátrányom. Következő az egészség karakterek. Ezek tipikus ilyen nagy melák karaktereknek képzeljétek el így, nagyon szívós, addig ütöd gyakorlatilag ameddig akarok, tehát ilyen boxzsák karaktereknek hívom én. Ebből azt hiszem, hogy csak egyet írtam fel, a másik az nem reális build, bár létezik a full egészség karakter, de nem használható, mert gyakorlatilag semmit nem tudsz vele kezdeni, minden kitől kikap, nem érdemes vele foglalkozni. Itt az egészségnél ez az egyetlen build, ami életképes, ez az egészségerő karakter, gyakorlatilag ez a fordítottja az erő-egészség karakternek. Ebben a konstrukcióban az egészség statot részesítjük mi előnyben az erővel szemben, így gyakorlatilag kapunk egy olyan karaktert, ami lényegében át is üt, viszont nagy egészséggel rendelkezik, így a fordított karakter, tehát az erő egészséget meg tudjuk fékezni. Ez szerintem az egyetlen build, ami hát ha nem 100%-ban, de 80-90%-ban mindig megfékezi az erő egészség karaktereket. Taktikája következő, kicsi ütésekkel hosszú távon nyerni, tehát gyakorlatilag kifárasztani az ellenfelet kicsi ütésekkel, de végül padlóra küldeni,
életereje ugye sosem fogyhat el. Tehát ez az egyetlen szabály. Az egészséges karaktereknek, az egészségerő karakternek nem fogyhat el az életereje. Hogyha elfogyik bárki ellen, akkor rosszul csináltál valamit. Tehát ez az egyetlen szabály. Előnye, hogy igen, amit már mondtam, hogy képes megverni az erő és az erőegészség karaktereket, és más buildeket is, szóval láttam már párbajozni sikeresen egészségerő karaktereket, bár mondom, ez nem egy közkedvelt build, mert elég körülményes kiépíteni. Tehát sok helyen úgy tűnik, hogy gyenge a build, de közben erős, csak te ezt nem veszed észre, mert kikapsz sokszor, vagy hogyha rosszul építed mondjuk a cuccainál, a tárgyainál, akkor is gyenge a build, csak nem azért, mert amúgy is gyenge koncepcióról van szó, hanem valamit nagyon egyszerűen el lehet rontani benne. Amúgy jó PvE koncepció, tehát sikeresen veszi a szörnyeket, PvP-ben is jó, mondom, használni tudni kell. Hátránya pedig, igen, jól kiépített ügyesség build ellen tehetetlen. Tehát vegyünk egy példát, egy jó ügyességes karakter, teszem azt egy ügyesség-egészség karakter ellen tehetetlen, mivel levédi az én kevés támadómat, és ő folyamatosan üt engem, mivel nekem védőm nincs. Tehát én gyakorlatilag ugyanazt csinálja vele, mint én csinálnám a többi karakterrel, hogy hosszú távon kifáraszt, és hiába van nekem több életerőm, mert hogyha nem húzom ki a döntetlenig, akkor én veszteni fogok, mert ő sorozatos kicsi ütésekkel ugyan, de talál. Én meg a sorozatos kicsi támadó erőmmel nem fogok találni egy ügyességes karakter ellen. Jó, ez az egészségbuild, illetve van még a lélek, ami ugye a tipikus varázsló, ezen nem nagyon van mit magyarázni. Itt gyakorlatilag nagyon egyértelmű a dolog, viszont nagyon fontosak, tehát itt már a statokon kívül más is beszámít, Tialin. Na de menjünk az elejétől. Tehát ez a lélek egészséges karakter. Ahogy láttátok, az összes buildben gyakorlatilag szerepel az egészség. Tehát ha biztosra akarsz menni, akkor tegyél bele egészséget, ne sokat, keveset, de tegyél. Tehát ez legyen a második statod, amit felhúzatsz, mert egészség nélkül ugye hamar kidőlsz. Az első pedig neki a lélek, ami azért kell ugye, hogy sok mannája legyen, illetve hogy sikeresebben vegye a varázslatokat. A következő konstrukciók léteznek, ez a 0-2, tehát 2 egészség és 4 lélek, igen. Vagy a 0-1-0-5, de ez már inkább ideálisabb elosztás. A taktikája egyszerű, lényegében egyszerűnek tűnik. Tehát minél nagyobb mágikus sebzést okozni. Ez lényegében a taktikája, és előbb végezni ugye az ellenféle, mint ahogy saját magunk meghalnánk, saját magunk életpontjai nullára csökkennének. Az előnye, hogy egyelőre védhetetlen támadás. Na most ezt az egyenlőt én ezt nem emeltem ki, de kiemelhettem volna, mivel egyenlőre védhetetlen. És akkor itt be is zárom a mondatot. A hátránya az, hogy jól meg kell tervezni a képességtanulást. Tehát a varázslatok, képességek tanulási sorrendje sokban befolyásolja a varázsló karaktereket. Ugyanis, hogyha nem megfelelően választom én ki a tanulható mágiákat, nem megfelelőképpen építem fel a stratégiámat a gyöngyporszerzésre, vagy a tanulás sorrendjében, akkor bizony hátra maradhatok a fontos skillekben, a fontos képességekben. Így tegyük fel, ha már én egy 10-es szintű karakter vagyok, ha nincs meg egy 1-es szintű elektrosokkom, akkor gyakorlatilag tehetetlen vagyok egy levegőmágussal, mert hogyha én favorizálom az IC-t, és én kitanulok más varázslatokat, amik amúgy CP szinten nem hatásosak, nem lehet őket használni, akkor én hátrányba szorulok, mert nincsen meg a megfelelő támadó mágiám ahhoz a szinthez. Jó. Ez lenne a 4 stratégia és benne lévő koncepciók, 1-2 koncepció, persze ezeken kívül más is létezik. Na most adok nektek egy tippet, ami
ami hát egy tapasztaltabb játékosnak való, nehéz vele játszani, viszont ha nagyon jól csinálod, akkor bizony elég sok buildet meg tud verni, és elég hatékony. Ez a hibrid karakter, én ezt hibridnek nevezem, mert gyakorlatilag olyan két statot, olyan két értéket párosítunk össze, ami amúgy nem szokványos, és amúgy, hogyha belegondolunk, nem életképes, de mégis így van. Ez az erő-ügyesség karakter. Ez a 3-0-3-0 ideális osztás. Azért mondom, hogy 3-0-3-0, és ez ideális, mert ugye kell rakjak ugye egészségre, lélekre, de gyakorlatilag ez a stratégiája, hogy a két statot egyszerre húzzam fel, és ugyanazon a szinten tartsam. A taktikája az, hogy úgy kell beállítani, hogy az ellenfél roham nélkül ne tudjon átütni. Tehát ha nem rohamoz az ellenfél, és ez amúgy PvE-re nagyon igaz, mert ott nincs roham, tehát hogyha az ellenfél a szörny nem rohamozik, akkor ne tudjon átütni. Tehát arra kell törekedjek, hogy az adott szinten, az adott szintű szörny, az velem egyenrangú szörnyek, vagy a nálamnál egy-két szinttel nagyobb szörnyek ne tudjanak megütni. Ha rohamoz, akkor pedig védekezéssel át tudjam ütni. Mert mivel, hogyha az én ellenfelem párbajban rohamoz, az ő védőértéke csökken. Na most nekem van annyi erőm, hogy én védekezésből is át tudjam ütni. Ez nagyon-nagyon hatékony például erőegészség karakterek ellen, akik nincsenek jól kiépítve, vagy egészség karakterek ellen, akik amúgy is, hogyha rohamoznak, még a saját védőértékekből is vesztenek, és gyakorlatilag én védekezve is be tudok náluk ütni, ők meg támadva, mivel támadójuk sem sok, úgy sem tudnak engem átütni amúgy is felbuffolt, tehát a felturbózott védőértékem miatt. Előnyei, hogy képlékeny. Tehát ez a legnagyobb előnye talán a hibrid karakternek, hogy a tárgyak mozgatásával, vagy egy-egy szinttel előrébb lépéssel bármivé átalakítható. Átalakítható például egy erő-egészség karakterbe, vagy egy ügyesség egészség karakterbe. Annyi az egész, hogy le kell róla vegyek vagy erőt adó tárgyakat, és felraknom egészségeseket, vagy épp ügyességeseket veszek le, és helyükre rakom az életpontot adó tárgyakat, tehát az egészséget adó tárgyakat. Jó. Hátránya, hogy könnyen lehet karácsonyfa build. Tehát én a karácsonyfa buildet mondom annak, azokra a buildekre, amikor nem lehet tudni, hogy most mi lesz ebből a karakterből, mit akarunk. Az a baj, hogy a legtöbb karakterünk ilyen most jelen, épp ezért van a tutoriál, hogy ne legyenek több karácsonyfa buildek nálunk, és jövőben, következő genben választhatok egyet, és akkor ez szerint lehet dolgozni. Tehát könnyen lehet karácsonyfa build. Miért? Nagyon könnyen elveszthetjük az utat a cél felé, visszatérve az első szlájdhoz. Tehát nagyon könnyű kitérni ebből a vágányból, ebből a 3-3-as egyenletes húzású növelésből. Könnyen rakhatunk egészségre többet, mert éppen úgy követelik a tárgyak, ami amúgy csalóka, de lehet ilyen eset. Tehát nagyon könnyen elvariálhatjuk, rossz felé terelhetjük ezt a típusú karaktert. Ezért nagyon kell vele vigyázni, és ezért mondom én, hogy tapasztalt játékos kell ahhoz, hogy ezt a buildet használni tudja. Nem ajánlom első 1-2 genre. Mindenképpen játszatok egy másik builddel az első 1-2 genetekben, hogy szokjátok meg az építést, a karakterépítést, és aztán lehet szerintem erőügyesség karaktereket fejleszteni, ami üt is és véd is. Tehát ez a karakter igazából bármire képes, hogyha jól van felépítve. Jó. Ez lenne a slideshow, és még szeretnék akkor nektek megmutatni egy Excel táblázatot, amit
Hát lehet, hogy jó nektek is létrehozni, de igazából most ezzel én be akarom mutatni, hogy mikre is képesek, vagy mire vihető számi adatokban egy build. Jó, vegyünk egy erőbildet, jó? Tehát vegyünk egy erőegészségbildet, én ide nem írtam csak erőt, de lényegében az erő tuningolása. És most megmutatom nektek, hogy miért ideálisak azok a számok, amit én oda írtam. Az, amit én oda írtam, az valahogy úgy hangzott, hogy rakjunk 4-et az erőre, 0-át az ügyességre, és 2-t az egészségre, és úgy fent 0-át a lélekre. Na most, hogy megértsétek ezt a táblázatot, úgy működik, hogy én beírom a szintet, ez nekem automatikusan kalkulálódik, hogy hány elosztható ponton van, és itt, ahogy osztom el a pontokat, tegyük fel, beírom, hogy 20, akkor nekem itt le is vonja az osztható pontokból, kiszámolja a támadót, és majd itt a karakter összesítést is, amit egy kicsit később elmagyarázok. Jó, akkor fogjunk hozzá, osszunk el mondjuk 60-at erőre, 0-át, és mit tudom én, mondjuk 30-at egészségre, 0-át, már evidens, hogy így nem hagyhatom, tehát ügyességre is kell rakjak 10-et, és lélekre is 10-et, és mit tudom én, erőre rakjak 70-et például. És akkor mondjuk most így nagyjából kialakul az, hogy itt van több mint kétszer több erőm, mint egészségem, és akkor hát nullához közelít mondjuk az ügyesség és a lélek. Jó. Eddig jó, de most fel kell vegyek fegyvereket, illetve tárgyakat magamra. Jó, akkor 20 szinten lássuk, mit vehetek fel. Egy erőbuildről van szó, és akkor itt a sugóban keressünk neki egy fegyvert. Mivel erő build, ezért én egy erőt adó fegyvert keresek, és azt tudom, hogy a 18-as fegyverek között kell kutakodjak, mert a következő az 23-as, a következő fegyverszint úgymond. Tehát én kiválasztom a kardot, amiről tudom, hogy erőbónusza 2-3. A többinek, ahogy látjátok, a kalapásnak 0-2, nem a sámábot. A mágusbotnak 0 például, a reflexínak 0-2, tehát 0-2 között ad, ahogy esik a tárgy. Jó, válasszunk egy kardot. Na most, hogy megértsétek ezt a táblázatot, ide írom be a szintjét, ide beírom, hogy kard, és akkor itt kitöltöm a bónuszokkal. Teszem azt ide, 3-at írok, akkor oda 0-2. Na most koncepciólag használjuk a maximális értékeket. Tudom, hogy ez ideális megint, de most csak úgy a rendkedvéért használjuk a maximális esető értékeket, tehát a 3-ast, a 2-est, és így tovább. Oké. Na most, hogy ne vesződjünk vele, én már a kartot beírtam egy másik sheeten, egy másik lapon, úgyhogy ide csak adok egy copy-paste-et, és akkor ki is töltődött. Erőt 3-at, ügyességet 2-t, egészséget 2-t, lélek 0, ugyanígy támadót a 14-et. A támadó, ez nem az erő szor 4, hanem ez külön a támadó bónusz, védekezés, életerő, manna. És a sebzése pedig 16, és ez egy 18-as fegyver és kard. Jó, oké, a fegyverünk megvan, és akkor szedjünk a fej, mell, comb, lábra is valamit. Megint vagyunk fencseten. Oké, és akkor az öltözékből nézzünk ki, ugyanígy. Hát, megtippelem, nekem egy 100-as kell. Így van, ezek vannak 17, 18, 19 felé, és azt mondja, hogy még a mellvért az 20-as, az pont belefér. Oké, a hadnagy az már nem, tehát 100-as kell nekem. Erőkarakter vagyok, amint mondtam, tehát nekem olyan cuccok kellenek, amik maximális erőt adnak. Ez a pikkely, matéria, ez ad maximális erőt, ez 11-15-öt, míg a többi 5-8, illetve semmit. Tehát én pikkelybe fogok nyomulni. Hogy ne veszítsünk időt, higgyétek el nekem, hogy mindegyik pikkely cucc, tehát a vért, a sisak és a nadrág és a cipő is
ugyancsak a pikkelyből adja a maximális erőt, és ezt én már itt be is írtam. Fejnek, ahogy látjátok, százados pikkely sisak, fogom, kikopizom, ugyanígy a többit, mellvértet, combot, ez lesz a pikkely, százados pikkelynadrág, illetve a lábra a százados pikkelycipőt adom fel, úgy van, és akkor gyakorlatilag kitöltöttük a táblázatunkat. Egy dolog maradt hátra, az értékelés, ami a karakter összesítésben van. Ez a táblázat a következőképpen működik. Az erőmezőben, illetve az összes alapérték mezőben összeadom a karakter alaperejét és a fegyvereknek az erőbónuszát. Hoppá. És akkor így kijön 106. Ugyanígy ügyesség, egészség, lélek, és akkor a támadóban, tehát a származtatottakban beszorzom az erőt, a karakter összesített erejét, ez amúgy a származtatott, vagyis nem, ez az aktuális erő, igen, így van, tehát tényleg ez az aktuális erő. Ezt beszorzom 4-jel, itt is van a szorzás, illetve hozzáadom az összes tárgynak a támadó bónuszát. Így számítódik Tialin is ki a származtatott támadó, aktuális. Ugyanígy védekezés, életerő, manna, illetve a sebzés az a következőképpen számolódik. Alapból, ha nincs fegyvered, akkor a sebzés tehát az aktuális erődnek, a harmada. Tehát 106-nak a harmada lenne 30 körül. És ehhez hozzáadódik a fegyvernek a sebzése, hogyha fegyverrel támadsz. Így lesz belőle a 30 valamennyi meg a 16, 51 kerekítve. Jó. Ez a sebzés persze nem ugyanaz, mert ehhez hozzáadódik egy kis random szám. De lényegében ezek az értékek, amik minket érdekelnek. Most ebből a következőt tudjuk leszűrni. A támadása 780. Az életereje 355, ahogy látjátok, csak a duplája, és nem ahogy én a tutoriálban mondtam, a triplája, vagy annak a sokszorosa. És van védekezésünk, és van mannánk. Tehát ezért ideális, mert muszáj úgy osszak, és még nincs is jól elosztva, ugye, mert ezeket én nem is tudom így felvenni. Tehát engedjétek meg, hogy én ezeket itt átjavítsam, mert nem tudom felhúzni 10-es ügyességgel a pikkelvértet, csak az ügyesség követelménye 25. Tehát én ezt át kell írjam 25-re, illetve a lélek követelménye 17. Tehát át kell írjam 17-re. És már -22-ben vagyok. Ezért én itt le kell vegyek az erőből. És az egészségből is le kell vegyek. Na most itt lehet például, ezt levihetem 25-ig, és ezt felvihetem 53-ig. Ez egy maxolt erőkarakter, úgymond. Tehát ez egy maxolt, teljesen kimaxolt erőkarakter. Na és ekkor lesz 644 és 315 a két arány, ami gyakorlatilag a duplája csak. Na most ezeket az értékeket és ezeket a követelményeket ki lehet játszani. Ahogy gondolom már tudjátok. Keresztbe, felhúzásokkal, tehát teszem azt, felveszek egy védekező fegyvert, és felveszek a fejemre egy egészséges sisakot. Azt hiszem, ez pont a lánc. És akkor én a mellemre, lábamra, combomra, mivel megvan az alap mondjuk ilyen értékeimen túl, megvan a plusz ügyesség és egészség bónuszom, és lélek bónuszom, amivel én fel tudok húzni olyan tárgyat, amit amúgy nem tudnék. Tehát még lehet ezt maxolni. Sőt, sokféleképpen lehet maxolni. Teszem, azt beírsz egy helyszínre, vagy beírsz egyszerre 3 helyszínbe ugyanabban az órában, ahol mondjuk tudod, hogy mindegyik helyen kapsz egy-egy ügyességet.
akkor már ezzel is tudom én úgymond buffolni az alap ügyességpontomat, és felhúzhatok olyan tárgyat, amit amúgy nem húzhatnék fel, és azt a plusz 3 pontot, amit én ügyességre kellett volna elosszak, azt én beverem ide az erőbe, és ezzel még jobban kimaxolom az erőmet. Tehát így lehet vele játszani. Na most, csak hogy lássátok így a különbséget. Egy erő és egy egészséges karakter, ügyesség-egészség karakter között, ami a másik síten van. Itt még el sem osztottam a pontokat. Beraktam a fegyvert, ami a kalapács, ami ezen a szinten a 18-20-as szinten a legjobb egészséges fegyver, mert ez ad 3-at, 2 helyet. Fejnél és combnál is mind csak láncokat raktam fel, egyedül a pontokat nem osztottam. Pontokat hasonlóképpen fogom elosztani, viszont nem az erőre teszek maximálisat, hanem mit tudom én az ügyességre, az egészségre teszek 30-at, a lérekre. Tudom, hogy ezeknek a cuccoknak, amiből ha jól tudom, a melvért a legkövetelményebb dúsabb, jó fogalom. Tehát ez kér, azt hiszem, nem hiszem, megnézem, 25-öt, és az erő is 25-öt kér, ha jól tudom. Na most már -10-ben vagyok, ezért nem tudom, osztok erre 45-öt, erre 25-öt, és már gyakorlatilag ott vagyok. Ennyit kérnek? Jaj nem, 17-et kér a lélek. Na igen. 30, és akkor ide még osztok 48-at. Tehát mit tudom én egy ilyen build? Egy ilyen build, ez egy reális ügyesség és egészség karakter. És jó, rosszul osztottam, mert ide kéne 30, ide 48, mert és ez nem is egy ügyességes, hanem egy egészség karakter, legyen az bármilyen egészség, mondjuk legyen egy egészségügyesség. Igen, így helyes ez a build. Tehát maximális egészségre gyúrok és másodlagosan ügyességre. És akkor így látszik már, hogy az egészségem, ez egy ilyen barbár típusú karakter, szívós állat, 604 és 355, tehát közel a duplája, mondjuk így. Itt-ott még le lehetne persze csípni belőle. És akkor a kettő közötti, tehát az erő karakter között és az egészségügyesség karakter közötti különbséget látjátok itt, tehát hogyha mondjuk ezt a kettőt összeeresztenénk, akkor az látszik, hogy sima támadásból ő pont, vagyis nem, tehát átüti, viszont rengeteget, 604, a 46-tal azt mondja, hogy olyan 15-öt kéne csapjon, tehát 15 kör kéne, hogy normál támadással kivégezze ezt az egészségügyesség karaktert. Na most viszont ő még rá tud turbózni a védekezéssel, ha bevédekezik, így nem biztos, hogy minden támadásra talál a támadó karakternek. Ilyenkor lehet, hogy ő kitámad, a védője felére csökken, és a 300-as támadójával a megfelezett úgymond 150-200 védőt át tudja ütni az egészségügyesség karakter. Megjegyzem, ebben nincsen támadó alapból, tehát nem húztunk támadóra, át tudja így is ütni az erő karaktert. Tehát itt minden a taktikán múlik, azon, hogy egy builddel hogy játszol, de hogy mondjam, a taktika, hiába tudsz harcolni, ha nem építetted az első pillanattól kezdve jól a karaktert. Tehát itt erről szól. Kell figyelni, kell tudni a koncepciót, ki kell tűz magad elé egy célt, egy fejlesztési módszert, és akkor egy megfelelő karaktert tudsz létrehozni, amivel már megfelelően tudva harcolni, le tudod győzni a párbaj ellenfeledet. Ennyi. Köszönöm szépen!